Szerintetek milyen alakú a Föld? Egy kézfeltartással akár a gömbölyű mellett szavazni. Akkor már meg sem kérdezem, hogy laposan, mert úgy látom, hogy mindenki feltette a kezét. Ha felmegyünk mondjuk repülővel egy adott magasságra, akkor ott látszik, hogy van íve a Földnek. A Holdról rendesen látszik, hogy gömbölyű a Föld. Hogyha a Föld lapos lenne, akkor a Föld minden területének szere lenne nappal. Tudományos álláspont szerint, ha én átnézek Aligáról Keszthelyre, akkor egy badacsony méretű hegyet nem szabadna látnom. Készítettünk olyan felvételeket, amik a gömb modellben lehetetlenek, hogy 2,2 méter magasságból átlőttünk 12 km távolságba, ahol 3,5 méter alatt, egész pontosan 1,5 méternél láttuk a lézernek a fényét. Ez nem lehetne egy gömbmodellen, mert középen a pubban el kellett volna akadjon a fénye. Ha a vízfelület vízszintest, nagyban tudom már valószínűsíteni, hogy a Földnek is valamilyen vízszintes formát kell találni, viszont az, hogy ezen hol helyezkednek el a kontinensek, hogy hol jár a nap, ezeket még mind jelen pillanatban is kutatom, tehát ezek nekem egyáltalán nem olyan egyértelmű dolgok, hogy valamire azt tudnám mondani, hogy már pedig ez van és kész. Sőt, valószínűsítjük, hogy a tudomány jelenleg a fénytörésnek a nem pontos ismerete alapján gondolja azt, hogy gömbölyű a Föld, mint megfigyelhető jelenséget. Ha van egy hajó, aminek már mondjuk eltűnt a fele a úgynevezett gördület mögött, akkor elő kell venni egy távcsövet, vagy egy zoomos kamerát, és simán vissza lehet hozni. A tömegvonzás, ez nekem nem állja meg a helyét. A gravitációt mivel magyarázod? Ahhoz forgás kell, ugye? És hogyha csak így forogna a Föld. A gravitáció megint egy olyan téma, ami egy teória. Természetesen így a gömb modellt a gravitáció tartja össze. De mivel hogy a gravitáció egy elmélet, és nincsen igazolva, ezért a lapos földelméletben ezt abszolút nem fogadjuk el. Tehát tömeg nem vonzza a tömeget. Holdfogyatkozásnál ez a gömb alak, az mi a Holdon? A hold az önmagában nem egy objektum, hanem egy fényforrás. Hogyha ugyanígy igaz a nap, a csillag és a Hold egyáltalán nem fényforrás. Ha elmegyünk például egy planetáriumba és lecsukott szemmel körbenézünk, akkor hirtelen azt hiszük, hogy egy csillagos égbolt alatt vagyunk. Te azt mondod, hogy ha lásnánk mondjuk a Föld középpontjáig, tehát a gömb szerinti középpontjáig, akkor mi ott kiesnénk a lapos Föld szerint. A Föld nem létezik, tehát ezt a tudomány is csak valószínűsíti felszíni mérésekből. Akkor most vázoljuk már fel, hogy hogyan kéne elképzelni ezt a lapos Földet, hogy így pontosan így mi legyen a szemem előtt. Az óceánokat, amiben vannak ezek a kontinensek, egy nagy jégfal veszik körbe, amit Antarktisz néven ismerünk. Tehát van egy valószínűleg végtelen sík jégmező, amit senki nem tud szintén bizonyítani, de ez a hipotézis, amiben van ez az életöböl, amit mi Földnek hívunk, és elképzelhető esetleg az is, hogy van több ilyen életöböl. És mi van a szélén? Igen, nagyon most ezek valami, amiben lehet. Van az él, hogy vízesés? Akkor van egy nagy fal, mint a Truman Show, vagy a Gyurában vagyunk. Tehát van fölöttünk egy olyan tér, amit nem lehet átlépni. Én úgy gondolom, hogy ez akár lehet egy dimenzióhatár is, tehát a fölött effektíve nem létezik semmi. Az egy másik dimenzió, véletlenül azoknak a lelkeknek a dimenziója, akik mi is vagyunk. Tehát mi az, amit az égen látunk, amit mi úgy gondolunk, hogy az csillag? amit biztosan ki tudunk jelenteni az, hogy ezek fényforrások. Az, hogy ez bármilyen objektumok lennének, megmondom őszintén, egy rendkívüli állítás, az rendkívüli bizonyítékok kellenek. Nagyon-nagyon sok érv van a lapos Föld mellett, kezdve attól, hogy a NASA hazudik. Félkatonai szervezetnek
nem is érdeke és nem is kötelessége, sőt el sem várható tőle, hogy az igazságot mondja. Ők csinálnak nekünk egy sót, akkor el lehet sütni a Holdra megyünk mesét, meg a Marsra megyünk mesét. A Photoshop is a NASA-nak a leányvállalata. Én úgy gondolom, hogy ezek mind animációk. Nincsenek fotók a Földről. CGI, azaz komputerrel generált képek vannak, amik nem fotók. Nincsen az a látószögű kamera, illetve úgy hívják, hogy halszemoptika, amelyik le tudná fotózni egyáltalán a görbületet. De lehet olyat is képzelni. Szóval nagyon sok ember ül egy szobába és egész nap azon gondolkoznak, hogy milyen hazugságokat generáljanak újra és újra. Nem, igazából itt az embereknek, meg a tudósoknak a többsége, az csak simán meg van vezetve ebből a szempontból. Tehát én semmilyen szándékosságot vagy rossz indulatot nem feltételezek. De azt tudjuk, hogy mindenképpen a világot azt már jó régóta egy pénzhatalmi elit irányítja, és ennek a pénzhatalmi elitnek lehet ez az érdeke, hogy ezt a földi élményt mutassa be nekünk, hogy mi gyakorlatilag véletlen vagyunk itt, porból lettünk, azok is leszünk egy idő után, és az egyetlen célja az itt létünknek az, hogy minél több pénzt harácsoljunk össze. Ezáltal a pénzt, mint egy istenített fogalmat, mint az egyetlen célt határozzák meg az életünkbe. Ki az, aki megtartotta az eredeti koncepcióját? Van-e, aki bizonytalankodik? Egy bizonytalanunk van. Én gondolom, hogy a Föld formája az tényleg csak egy picike állomás lesz itt ebben az egész megvilágosodási folyamatban, ami előtt áll az emberiség. Ha el tudunk képzelni egy nagy hazugságfalat, amit elénk tettek, akkor ez csak ebben egy nagy tégla.